Egy év. A járvány felülírta a város terveit, de így is sok beruházás megvalósult a választás óta. Házhoz viszik. 65 év felettieknek segítenek az önkormányzat önkéntesei a hétköznapokban. Koronavírus hatásai. Egyetemi kiadvány elemzi a járvány különböző területekre gyakorolt hatását. Jó estét kívánok, a Szombathelyi Televízió híradóját látják. Éppen egy éve vezeti a várost az Éjjel-Szombathely Választási Szövetség. Videós összefoglaló készült arról, mi minden történt az elmúlt 365 napban. Út- és járdafelújítások, játszótér és óvoda körszerűsítések, kulturális programok, egészségügyi beruházások valósultak meg a koronavírus járvány árnyékában. Egy éve volt az önkormányzati választás, amit az Éjjel-Szombathely Baloldali Szövetség nyert meg. A tervek megvalósítása elkezdődött, de a munkát hátráltatta a pandémiás helyzet. Hangzik el az elmúlt egy évet értékelő Facebook videóban. Nagy lendülettel fogtunk bele a terveinknek a kivitelezésébe. Hát, amit a 2020-as évben sajnos egy kicsit felülírt a koronavírus járvány. Hiszen a keletkező egészségügyi, szociális és gazdasági krízis helyzetet folyamatosan kellett és a mai napig is kell kezelni. De azért ennek ellenére nagyon sok mindent meg tudtunk csinálni, amit szerettünk volna, és így szeretnénk folytatni a jövőben is. Szentkirályon 3 utca, városszerte 2,5 kilométer járda és 13 játszótér újul meg. Korszerűsítettek több óvodát, új bölcsőde alapításáról döntöttek, épül az új egészségügyi alapellátó központ, és kialakították az új orvosi ügyelet helyét. Elindult továbbá az orvosi életpálya modell. Nem feledkeztünk meg az egyéni rászorulókról sem. Megemeltük a gyógyszer, albérlet, fűtés és temetési támogatás összegét, valamint bevezettük a közösségi bérlakásrendszert. Épül a Scheffler új gyártócsarnoka, többet költöttek zöld területek fenntartására, intézkedések történtek az illegális hulladéklerakás ellen, és elindították a Vigyázzunk Együtt Szombathelyre programot. Színesebb lett a kulturális kínálat is a városban. Elindult a Nyitott Városháza programsorozat ingyenes rendezvényekkel, és nyár elejétől ősz közepéig elindult az Érez Szombathelyt programsorozat. 22 napon keresztül 7 helyszínen 31 ingyenes programot látogathattak a szombathelyiek. Támogatjuk az amatőr sportolókat és az utánpótlás nevelést. Büszkék vagyunk a Falkóra, és végre igazi otthona van a kézilabda csapatnak. A városvezetők megköszönték a szombathelyiek bizalmát és segítségét. Házhoz visszük. Az önkormányzat a szombathelyi rászorulóknak segít azzal az akcióval, amelyet a hivatal munkatársai végeznek. A Házhoz visszük akciót 65 évnél idősebbek vehetik igénybe. Október 1-én indult, és már is közel tucatnyian kérték a szombathelyi polgármesteri hivatal segítségét a Házhoz visszük akció keretében. A polgármesteri hivatal munkatársai segítséget nyújtanak azoknak a szombathelyi 65 év feletti személyeknek, akik a járványhelyzetben nem tudnak gondoskodni a saját bevásárlásukról, gyógyszerkiváltásról, postai szolgáltatások igénybevételéről. Abban az esetben, hogyha nincsen olyan hozzátartozó ismerős, aki ebben segítséget nyújtana, akkor a polgármesteri hivatal munkatársai állnak rendelkezésre. Arra azonban felhívják a figyelmet, hogy mindig ellenőrizzék az idősek, hogy kiben bíznak meg. A polgármesteri hivatal munkatársai minden esetben fényképes igazolvánnyal jelentkeznek a szombathelyieknél, minden esetben polgármester által aláírt megbízó levelet mutatnak be a munkatársaim, illetőleg sose kérünk előre pénzt. Tehát mindig csak azt követően, hogy a bevásárlás megtörtént, hogy a postai szolgáltatást igénybe vettük, hogy gyógyszereket kiváltottuk, ezt követően kell kifizetni azt az összeget, ami az adott csekken, számlán szerepel, hiszen ezt is mindig bemutatjuk. A hivatal dolgozói munkaidőn túl önkéntesség keretében segítenek a rászorulóknak. Nagyjából 50 embernek tudják így az igényeit kiszolgálni. Segítséget kérni a polgármesteri hivatal képernyőn látható telefonszámain lehet. Elmaradnak az előadások, egy hétre bezár a Vörös Sándor Színház. Közleményben közölte az intézmény, hogy az egyik vendégművész koronavírussal fertőződött meg, pozitív lett a teszt eredménye. A színház a nézők és a társulat egészségének védelme érdekében döntött úgy, hogy október 20-áig sem előadást, sem próbákat nem tartanak, és az épület is zárva tart, így a jegy és bérletértékesítés is szünetel. Az előadások pótlásának időpontját később közlik, a jegyeket egyelőre nem váltják vissza.
A koronavírus járvány gazdasági és társadalmi hatásairól jelentetett meg könyvet a Savaria University Press, egyelőre digitális formában. A Globális kihívások, lokális válaszok című kiadványt a Társadalomtudományi Kar Savaria Gazdálkodástudományi Tanszékének oktatója Kovács László szerkesztette, és több mint 40 kutató tanulmánya olvasható benne. Milyen hatással volt a vírus a turizmusra, a mezőgazdasági vállalkozások tevékenységére, vagy a fiatalok külföldi munkavállalási terveire? Egyebek mellett ezekre a gazdasági életet érintő kérdésekre is keresték a választ az egyetemi kiadvány szerzői. De a tanulmányok foglalkoznak azzal is, hogyan reagált a társadalom az új helyzetre, miként írta át vásárlási és kommunikációs szokásainkat a járvány, és hogyan változtak meg a felsőoktatásban résztvevők mindennapjai. A szerzők egy része tudományos elemzést írt, mások 2020 első felében szerzett tapasztalataikat és a saját területükön megvalósult gyakorlatokat tárták az olvasók elé, míg a könyv végén személyes reflexiók kaptak helyet. A veszélyhelyzet megnövelte a társadalmi részvételt, erre a következtetésre jutott Horváth Zoltán, aki az önkéntességről írt tanulmányt, iskolai végzettség nem és korosztály szerint is vizsgálta, kik jelentkeztek a szombathelyi önkormányzat által meghirdetett feladatokra. Nyilván az legidősebb korosztály az nem, és érdekes módon a legfiatalabbak sem, tehát hogy a középiskolai korosztály sem annyira, viszont a 20-as, 30-as, 40-es korosztály, sőt még talán az 50-esek is egy olyan elosztásban jelentkeztek, ami szinte egyenletes, tehát hogy azt mondhatjuk, hogy a felnőtt korú aktív lakosság jelentkezett erre a programra. Külön fejezetet szentel a kötet annak a témának, hogy hogyan változtatta meg a járvány a nyelvhasználatot, valamint a közösségi média szerepét, és több tanulmány is foglalkozik a felsőoktatást érő kihívásokkal. A Gazdálkodástudományi Tanszék oktatói egyebek mellett a távoktatásban alkalmazható kooperatív módszerekről írták le tapasztalataikat. Olyan tanuló egységeket, köröket megvalósítani, ami most már nagyon régóta nincs a felsőoktatásban, régen volt, de most valahogy az elmúlt egy-két évtizedben ennek nem volt igazán reneszánsza, most megint előjönnek ezek a kisebb csoportokban való együttműködések, illetve én a saját tantárgyamon keresztül, és amit le is írtam, azt tapasztaltam, hogy hihetetlenül élvezik a hallgatók a személyre szabott feladatot. A kötet szerzői, akik között nem csak szombathelyi, de budapesti és pécsi oktatók és hallgatók, valamint ausztriai kutatók is vannak, még ebben az évben egy újabb könyv megjelentetését tervezik a járvány második hullámának tapasztalatai alapján. A tavaszi mélypont után most emelkedőben van a papír és fém hulladék felvásárlási ára. Ezzel együtt a gyűjtési kedv is megnőtt, ezt tapasztalják a kereskedők. A koronavírus járvány miatti gazdasági visszaesés az újrahasznosítása is negatív hatással volt. Nem tudni, meddig tart a javuló tendencia. Gyorsan gyűlik a papír a Nyitra utcai iskola udvarán felállított konténerben. Az intézmény szülői közössége évente kétszer szokta megszervezni az akciót. Idén a koronavírus járvány első hulláma miatt a tavaszi gyűjtés elmaradt, ezért most nagyobb mennyiségre számítanak. A diákok ilyenkor végigjárják a környéket, ha kell, be is csengetnek, de sok helyen már előre kikészítették nekik a papírhulladékot a házak elé. Jellemző, hogy a tanulók családjuk körében is gyűjtenek. Otthon is gyűjtünk, meg mamától, papától is mindig hozunk sokat. Sok kicsi sokra megy, a papírhulladék árából vásárolta például a szülői közösség az udvari kiülőt, a sportpálya labdahálóját és egy kosárlabda állványt is. A diákok gondosan szétválogatják az összegyűjtött papírt, külön az újságot, a kartont, a könyvek borítóját. Az idei évben ez különösen jól kapcsolódik a fenntarthatósági téma héthez, ennek a programjaihoz, amivel tanulóink számára jól közvetíthetjük a cselekvés útján is azt a szemléletet, amit szeretnénk bennük tudatosítani, vigyázni a környezetükre, az anyagok újrafelhasználására buzdítani őket.
Ezen a Csaba utcai felvásárló telepen is gyorsan gyűlik a hulladék. A tárolóban egy kamionnyi, 25 tonna körüli papír van most. Havonta 2-3-szor ennyit szállítanak el tőlük, többnyire külföldi papírgyárakba exportálják az újrahasznosítható hulladékot a nagykereskedők. Az ügyvezető szerint megnőtt a gyűjtési kedve a lakosságnak. A papírnál a fél évvel ezelőtti mélyponthoz képest egy jelentős, talán 20-30%-os emelés is van, és ez azért nyilván a gyűjtési kedvet is fokozza. Úgyhogy sajnos nem mondhatjuk azt, hogy egy emelkedő ágazatban, mert a múlt hónapban emelkedett, most egy kicsit visszaesett néhány euróval a tonnánkénti felvásárlási ár. A koronavírus járvány első hullámában visszaesett az igény az újrahasznosítható hulladékra, ez leginkább a vas felvásárlási árában mutatkozott, de volt olyan telep, ahol a papírért is csak néhány forintot adtak. Most jobban megéri gyűjteni, a magasabb euró árfolyam miatt is növekedtek az árak. Előfordult, hogy egy iskolából 20 tonna papírt szállított be a felvásárló. Vita a haladás körül. Elmarad a Falkó szerdai mérkőzése a Szolnok ellen. Ezen a héten sem lép pályára a Hungest SKKA a KNTH női ligában. Rövid sporthéreink következnek. Vita alakult ki a Szombathelyi Haladás labdarúgó csapatát működtető cég és a városvezetés között. Az önkormányzat szerint a fociklub jelentős bérleti díjjal tartozik a stadiont üzemeltető cégnek. A város közleményét a Haladás ügyvezetője cáfolta. Szerda este nyilvános szurkolói ankétot tartanak a Haladás sportkomplexumban, amelyen a városvezetés is részt vesz. Tovább csúszik a Falkó KC Szombathely bajnoki rajtja. A sárga-feketék a 10 napos karantén után szerda este a szolnoki olajbányász vendégeként léptek volna a pályára, ám a klub arról tájékoztatta a szombathelyi csapatot, hogy két játékosuk is pozitív koronavírus tesztet produkált. A szolnoki gárda karanténba került, ezért a szerdai mérkőzés elmarad. Ezen a héten sem lép pályára a Hungest SKKA a KNTH női ligában. A Szombathelyi Kézilabdaklub közleményben tájékoztatott, hogy az NB1-es csapat szerdai, Mosonmagyaróvár elleni idegenbeli, valamint a vasárnapra kiírt Kisvárda elleni hazai mérkőzése is elmarad. Kiesett a Magyar Kupából a Haladás Viktória. A szombathelyi lányok hazai pályán kaptak ki a Diósgyőrtől a 8-döntőben. A legjobb 8 közé jutás volt a Téta Haladás Viktória DVTK női labdarúgó Magyar Kupa mérkőzésen. A két együttes egy héttel korábban a bajnokságban csapott össze egymással a királysport létesítményben. Akkor nem született gól a találkozón. Az eső miatt ezúttal is rendkívül mély, nehéz talajon léptek pályára a csapatok. A fiatal szombathelyi gárda meddő mezőny fölényt alakított ki a légiósokkal is felálló Diósgyőrrel szemben az első fél időben, de nagy helyzetig nem jutottak. A vendégek egy szerencsés gól és egy hazai labdavesztés után a szünetben 2-0-ra vezettek, így nehéz helyzetbe került a Viktória. A második játékrészben sem változott a kép. A Viktória egyértelmű fölényben játszott, többet birtokolta a labdát, de igazán nagy helyzetet nem tudott kidolgozni, az utolsó passzokban rendre hiba csúszott. A mély talajon leginkább a küzdelem dominált, a szombathelyi lányok nem tudták feltörni a kontrákra építő vendégcsapat védelmét. A Viktória nem talált a Diósgyőr kapujába, így 2-0-ás vereséggel búcsúzott a Magyar Kupa küzdelmeitől. Azonos harcmodort választó két csapat volt, és hát tulajdonképpen abból az a csapat jön ki eredményesebben, aki gólt is tud rúgni, és hát sajnos mi ebben most alul maradtunk. Úgyhogy hát remélem, hogy a bajnoki mérkőzésen most már azért elővesszük azt a futballcipőt is, amelyikről esetleg a kapu felé pattan a labda. A Viktória legközelebb a szegedi Kész Szent Mihály vendégeként lép pályára az NB1-es bajnokság 7. fordulójában. A szombathelyi televízió híradóját látták. Műsorainkat az interneten a www.stv.hu címen nézhetik meg, híradónkat óránként sugározzuk, és Facebook oldalunkon is követhetnek minket. Én munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra, szép estét!